emlékezés a kommunista diktatúra áldozataira, ideje metszeni, Kurucné Disznós Ildikó az első osztályban fog tanítani, halálos lakóháztűz. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. március 1-én 18 óra 5 perckor. A kommunista diktatúrák áldozatainak emléknapja megtartását Magyarul Köztársaság Országgyűlése 2000. június 13-án határozatban rendelte el. Ennek értelmében minden évben megemlékezünk a kommunizmus áldozatainak emléknapján Karcagon is. Kovács Bélát, a Független Kisgazdapárt főtitkárát 1947-ben ezen a napon a kommunistákkal szembeni kiállása miatt a szovjet hatóságok letartóztatták és a Szovjetunióba vitték, ahol 8 évet töltött fogságban. Először a Gulágon, majd 1951. szeptember 25-től az Állambiztonsági Minisztérium moszkvai központi börtönében. A politikus letartóztatása és fogvatartása az első lépés volt azon az úton, amelynek során a kommunista párt kiiktatta az ellenszegülőket, és így haladt a totális egypárti diktatúra kiépítése felé. Az eset ezzel a demokrácia és a szabadságjogok semmibevételének jelképévé vált, amely a kommunizmus közel 50 éves uralmát jellemezte. Kovács Béla típus példája lett a pártállami rezsim áldozataiként számon tartott embereknek. A kommunizmus fekete könyve becslések és levéltári kutatások alapján körülbelül 100 millióra teszi a kommunizmus áldozatainak számát az egész világon. Kelet-Közép-Európában, az éhínségben, kényszermunkatáborban vagy kivégzés által elhunyt áldozatok száma eléri az 1 milliót, de a rendszer áldozata az is, akit börtönbe zártak, vallattak, kínoztak, megbélyegeztek, akit csoport vagy vallási hovatartozása miatt üldöztek, vagyis mindenki, akit a szabad cselekvés és választás lehetőségétől megfosztottak, testileg és lelkileg megnyomorítottak. Először 2001. február 25-én emlékeztek meg a kommunizmus áldozatairól az országgyűlésben és a településeken, így városunkban is a katolikus templommal szembeni kopjafánál. Karcagon F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő, Szepesi Tibor polgármester, Gyurcsák János, Sári Kovács Szilvia alpolgármesterek és Pánti Ildikó önkormányzati képviselő emlékezett főhajtással az áldozatokra és helyezték el a kopjafánál a város koszorúját. Ideje elővenni a metsző ollókat, igaz, a különböző metszési munkák és a különböző növényfajok eltérő metszési módot és időpontot igényelnek. Ézsiás Antal agrármérnök elmondja, hogyan kell szakszerűen és időben elvégezni a meccést. Melyek azok a munkák, amelyekkel március elején kezdeni kell a kertészkedést? Erről kérdeztük Ézsiás Antalt. Hát gyakorlatilag a tél végén vagyunk, és még a tavasz ezután következik. Az időjárás nem azt mutatja, de vannak munkák a kertben már ilyenkor. Ez a munka, amit most itt mutatok és próbálok róla beszélni, az a lemosó permetezést megelőző tevékenység, hiszen a fák a tavalyi év után ugye részben törtek ágak a termés miatt, esetleg vadkár is lehet rajta, de a legnagyobb probléma az, hogy a úgynevezett beteg és moníliás fertőzött gyümölcsök azok vagy lehullottak, vagy a fán maradtak, és sajnos ez egy olyan kellemetlen dolog, hogy ha nem szedjük le, akkor az ott fertőz venni, és a permetezéseknek nagyon kicsi a hatékonysága. Ezért, ha ősszel nem, mert lomb miatt nem nagyon látszik, tehát ez nem olyan egyszerű, ilyenkor még a permetezés előtt, amikor az idő engedi, akkor le kell szedni. Hát ennek a leszedése az kicsi bonyolult, mert van, ahol ugye létrára kell menni, meg ha magas a fa, akkor is meg kell próbálni leszedni. És én most ezt próbáltam megmutatni, hogy ez egy nem szép látvány, és nagyon sokat látok jövet menet kertben, utcákon, hogy a fák tele vannak ezzel az úgynevezett molília fertőzött gyümölcsmaradvány, ezek úgynevezett múmiák. A leszedett múmiákat össze lehet szedni és elásni, de a lemosó permetezéssel is megsemmisül. Ez a megsemmisítés nem egyszerű dolog. Hát ha sok van és az lehull, akkor össze lehet szedni, el lehet ásni. Gyakorlatilag megsemmisül úgy is, ha lehull és a lemosó permetezésnek a
a leve lényegében éri. Ezen kívül a nyáron levágott csonkokat az esztétika miatt el kell távolítani, a fennmaradt termést például a naspolya esetében leszedni, az idősebb fáknál a kérekkaporás is a tavaszi feladatok közé tartozik. Vannak olyan fák, amelyeken vannak ághibák, vagy nyáron kellett valamilyen beavatkozás, és csonkok maradtak. Ez részben esztétika, amit mutattam is, hogy ugye ilyen kalapakasztószerű csonkokat azért el szoktam távolítani, és vannak olyanok, amelyeken még termés maradvány, itt a naspolyán most éppen nem látjuk, de én látom, hogy van olyan termés, amit már nem tudtam leszedni az ősszel, mert hideg is volt, és még mindig ott van a fán, és még fogyasztható állapot. Ez egy olyan gyümölcs a naspolya, hogy ritka gyümölcs, sokan szeretik, és se a varjú, se semmilyen marár le nem eszi. Tehát itt gyakorlatilag, ha le nem szedjük és erőszakkal le nem veszünk, akkor az rajta marad még 2 év múlva is. Hát lényegében ez egy bántás, de az idősebb fák, mint amit itt is én most próbáltam itt megmutatni, ezeknél vannak olyan teendők, amelyeket nagyon ritkán végzünk, én magam is nagyon ritkán végzek. A kérekkaparás, ami a megöregedett kérgeket, amelyek alatt a károsítók telepednek meg, ezeket kellene vagy lehetne leszedni, majd megmutatom ezt az eszközt is. Ezeknek a koronáknak az alakítása, tehát a ritkítása erősebb, vagy túlnőtt, vagy túl magas ágakat ilyenkor már le lehet vágni. Egyébként a metszés az egy olyan jellegű tevékenység, hogy ha nem indokolt, akkor nem avatkozunk a fa életébe bele. Tehát amit konkrétan metszeni kell, azok a fiatal fák, ha még nem alakult ki az elképzelt ugye, egy ilyen termőfelület, vagy forma, akkor azon kell igazítani, de a következő, amik metszendők, azokat az őszi barackok lesznek. A korona átalakítást a fiatal fák esetében, ahol nem alakult ki a termőterületek, metszéssel kell szabályozni. Lényegében ilyenkor látszik azt, hogy a fa milyen sűrű, vagy milyen ritka, vagy esetleg milyen ágat kell erősíteni, vagy hagyni, vagy éppen kivenni a sűrűből, hogy ne legyen nagyon. Elzárja a napfényt, ezen kívül nem éri a permetlé, és nem is érik olyan szépen a gyümölcs. A kertben a fák még pihenő szakaszban vannak. Más a kerti klíma, mint az otthoni. Ott már megindult a mogyoró, az orgona. Szerintem pihenő szakaszban vannak, én nem nézegettem különösebben. Mondjuk más ez a kerti klíma, mint az otthoni, tehát már az is egy óriási különbség. Ott azért sok minden úgy néz ki, hogy már megindult. Tehát ott a mogyoró, az orgona, az már mind egy félrügyes állapotban van. Itt ezek nyugalmi állapotban vannak még, és az időjárás most szerencsére ilyen szempontból kedvez, mert nincs az a nagyon meleg, ami már 10-12 fok, ilyenkor már meleget jelent. És ha hamar megindul, és később, mint tavaly is volt egy ilyen nagyon gyors, erős leülés, akkor minden elfogyott. A gyümölcsfák után a málna metszése is következhet, tanácsolta a szakember. Kurucné Disznós Ildikó tanítónő még 2 éves kisfiával van otthon, de ősztől ő lesz az egyik elsős tanítónő a Karcagi Nagykun Református Általános Iskolában. A tanítónő 2008 óta dolgozik a református iskolában. Az elsősök tanítása, így az írás, olvasás, számolás számára egyfajta felelősségtudat. Én jelenleg a 2 éves kisfiammal Mátéval vagyok otthon, és várhatóan igen szeptembertől én is újra első osztályos leszek innen a református iskolából. Mentem el Gyesre, 2008 óta dolgozom itt. Javarészt leginkább első-második osztályban, és nekem bevallom, hogy ez a szívem csücske is. Én ezt a korosztályt szeretem a legjobban, nagyon varázslatos dolognak tartom az iskolába való beérkeztetés utáni időszakot, amikor megtanulnak írni és olvasni a gyerekek. Már iskolásként tudta, hogy tanítónő lesz. Mindig is szerettem volna tanítónéni lenni. Én eredetileg beregfürdői vagyok, és nekem ott egyszer a beregfürdői igazgatóasszony azt mondta, hogy ő ezt tudja nekem borítékolni, hogy nekem pedagógus szakmában fogok elhelyezkedni, és igen, megtörtént valójában. Azt gondolom, hogy rendkívül nagy felelősség az első-második osztály, mert mi határozzuk meg a tanuláshoz való hozzáállásukat, a viszonyukat, az iskola iránti szeretetüket, és nagyon-nagyon fontos, hogy milyen élményekkel kezdik az iskolai életüket a gyerekek.
Az első tanítónő határozza meg az óvodából érkező gyermekek tanuláshoz való hozzáállását, az iskola iránti szeretetüket, így nagyon fontos, hogy milyen élményekkel kezdik az iskolát. Nagyon sok változás is történt ez alatt a két év alatt, ameddig én otthon voltam, új nemzeti alaptantervvel, az iskolában is fejlődtek a digitális eszközök, hozzám nagyon közel állnak ezek a technikai eszközök, de most én is csodálkoztam, amikor itt az előbb szétnéztem, hogy úristen, mekkora óriási nagy interaktív táblák érkeztek, tehát ezeknek a megtanulása az én feladatom is lesz. Nyilván fogok jönni a kolléganőkhöz, és amikor már nincsenek gyerekek, de még nyáron itt vannak, akkor ettől segítséget fogok kérni, hogy én is be tudjak ebbe kapcsolódni, és azért igen, azt gondolom, hogy a tanítónénik legfőképpen szerintem egy első-második osztályos tanítónének az augusztusa az már abból áll, hogy ő akkor végig gondolja, hogy mit szeretne, milyen dekorációt, én is így készülök rá, és remélem még, hogy fogok találkozni a leendő első osztályosokkal is. Az iskola vezetésnek az a terve, hogyha a járványügyi korlátozásokon egy kicsit is enyhítenek, akkor mi még szeretnénk az eddigi megszokottól eltérően, nem csak márciusig folytatni, vagy áprilisig a beiskolázásig az iskola előkészítő programokat, hanem egy picikét tovább, egészen talán tanév végéig ki tudnánk húzni, és nagyon szeretnénk megtartani a Gólya programot is. Ami azt gondolom, hogy egy szuper élmény, egy első közös szuper élmény a gyerekekkel, egy kirándulás, ahol például megszületnek azok a rajzok, amivel mi kidíszítjük a tantermeknek a falát, és egy olyan megnyugtató érzés, egy biztonságot adó érzés a kis elsőseinknek, hogy ó, engem már vártak, és itt vannak ezek a rajzok. Egyébként is augusztusban szoktunk írni a gyerekeknek egy levelet, hogy na, biztosítsuk őket, hogy mi már mindenre fölkészültünk, és nagy szeretettel várjuk őket. Ezeket augusztus végén szoktuk elvinni hozzájuk, és a szülők visszajelzéséből tudjuk, hogy mindig borzasztóan izgatottak lesznek ettől, hogy rájuk igen számítunk, és ez megkönnyíti az első iskolás napokat. Akik az osztályába fognak járni, azok sok kinti programra számíthatnak, ha az időjárás engedi. Eredetileg természetismeret a műveltség területem. Nyilván ezt is bele fogom venni a gyerekekkel való munkában. Nagyon szeretnék minél több kinti programot szervezni nekik, ameddig majd még az időjárás engedni fogja. Én azt gondolom egyébként eredendően magamról, hogy én következetesen vagyok szigorú, viszont nagyon szeretem, hogyha jó kedv van az osztályunkban, és nagyon szívesen viccelődök is velük, tehát erre kell számítani a gyerekeknek, illetve teljesen tisztában vagyunk vele, hogy óvodások érkeznek az iskolába, aki az én osztályomba is fog kerülni. Nyilvánvalóan tudjuk, hogy azokat a tevékenységeket kell először alkalmazni náluk, amit az óvodában is voltak. Tehát a játék természetes része lesz a tanórának, és a játékokon keresztül fognak a gyerekek megtanulni. A tanítónő számára a kikapcsolódást a kisfiával töltött idő jelenti. Máté most éppen elindult felfedezni a világot. Ennek a kísérése és a veszélyektől megóvása leköti a szabad idejét. Életét vesztette egy ember, amikor kigyulladt egy 60 négyzetméteres lakóház több helyisége csütörtökön késő este Jászíványban. Az épületben tartózkodó ember életén már nem lehetett segíteni. Az elsődleges vizsgálatok alapján a tüzet nyílt láng használata okozta. A tűzoltók az ingatlan átkutatása során egy embert találtak, rajta azonban már nem lehetett segíteni, ő a helyszínen életét vesztette. Azt, hogy pontosan mi okozta a tüzet, a katasztrófa védelem tűzvizsgálati eljárás keretében deríti ki. Idén már több mint 1300 otthonban keletkezett tűz, 95-en sérültek meg és 18-an vesztették életüket. A legtöbb tűzeset nyílt láng használata vagy elektromos hiba miatt következik be. Gyakori, hogy a fűtőeszköz, a kémény rossz állapota, a dohányzás vagy a főzés vezet lakástűzhöz. Kérjük a lakosságot, hogy éljen a katasztrófa védelem által végzett ingyenes kéményseprés lehetőségével, amelyet a családi házak tulajdonosainak kérniük kell. Emellett fokozottan figyeljenek a nyílt láng használatára, gyertyát csak tűzálló alátétre tegyenek és úgy égessenek, mert ezzel elkerülhető, hogy a gyertya leégve meggyújtja a környezetébe lévő tárgyakat. Nyílt lángot soha ne hagyjanak felügyelet nélkül. Egy plafonra szerelt füstérzékelővel a halálesetek, füstmérgezések megelőzhetőek lennének, a keletkezett kár mértéke pedig minimalizálható lenne, hiszen a füstérzékelő a tűzkeletkezésekor azonnal jelez.
Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon. Ne feledjék, vigyázzunk egymásra és viseljünk maszkot. Viszontlátásra!